Néha félálomban még fogalmam sincs, hogy mi van, és elkezdem tervezgetni a napunkat. Hogy mit fogunk együtt csinálni. Bolni. Aztán rájövök, hogy ja, nem. Mit figyeltek? Ezeket? Mondjad, hogy például ez hova megy. Lórend, még pont van egy kör. Károly mindenáron ide akar jönni segíteni. Hát akkor jöjjön. Segítsen. Te vagy a Klárika bátyja, ugye? Igen. No, legalább összeismerkedünk most, hogy vége. Nem tudok nem azon gondolkozni, hogy mit rontottam el. Annyira szeretném abba hagyni, de nem megy. Ez anyuékhoz. Jó, akkor ezt viszem már most. Jó. Kárának meg üzenem, hogy higgyel, elmehetnek lenni sokkal jobb, mint nem. Ez biztos nem adom át. Gondoltam.